mindenkinek, én Mromrád vagyok, és a The Mine-ról jelentkezek Verevvel. És Toxika. Igen. És sok buggal, ami azt illeti. Szóval ez a The Mine, a régi Empire Craft újított változata, és nekem személy szerint nagyon tetszik, nagyon jól meg van építve. A Spont azt azért nem vettem, mert pont akkor indult a játék. Egyébként mi a neve ennek? Nem figyeltem közben. Oké, szuper! Na mondjad, hogy mi a neve ennek a játéknak? Hát ez kérlek szépen a Fenevadak. Jó, oké, akkor a Fenevadak. Egy nagyon jó játék. Mondjuk arra nem figyeltek, hogy az endőrsárkányok simán meg tudják, hogy ki tudják ütni a blokkokat, de már csak 5 játékos van bent. Kit érdekel? Wow! Úristen, hol bőrtik a playerek? Ja, igen, szóval a játékon vagy a videón belül elő fog fordulni egy ideig, hogy látjátok például az intróban, meg a játékon belül, vagy hát a videó közben, hogy néhányszor látszik egy írás fehéren és enyhén átlátszón, amíg nem tudjuk megszerezni a videóprogramnak, a vágóprogramnak az eredeti változatát, addig sajnos nem tudunk vele mit kezdeni. Jaj, meghóták! Kit érdekel? Mindegy, szóval értitek? Annak érdekében, hogy vicces legyen a videó és izgalmas, használni fogom a programot és az intrót is. Úgyhogy mindegy. Szóval az a lényeg, hogy látni fogjátok néha, ezért előre elnézést kérünk. Most nincs facecam, pedig be van kapcsolva. Nem. Ez tökéletes van a játék. Mit szólsz? Szerintem eddig jó. Ó, Niki kan konzorisitias. Mekkora öslény. Látogatás la weboldal www.demine.hu. Nem vagyok. Megközött most megint egy Fenevadak kört. Ja, közben akkor Persze, megvárjuk. nincs ilyen command, hogy per leave. Hallod mondani, hogy akkor vagy vágás, vagy... De minek vágni? A videózás első szabálya, hogy a gameplaynek csak az unalmas részeit szabad kivágni. És nem unalmas az, hogy vágni tornátok oda? És oda? Addig itt végzed a dolgokat. Jutalmak. 5 ilyen Fenevadak pálya is van? Aha. Jó, én eddig kipróbálom a fejvadást. Szuper. Na, akkor respawn! And where are my? Please, ott tutítod. És figyelj, megy a... Wow! Nagyon jól néz ki. Nagy command blokkos ki megtalálni. Vagy mi van? Nagy command blokkos találni ide a szerver. And the builder is a... Bedvársz, csatlakozz. Egészségedre. Van bedvársz. Visszaállóbiba. Úristen! A felhők miatt nem látom az eget. Kapcsolt ki őket, vagy így jön hol. Miért vannak bekapcsolva? Várjál. Videokontroll. Várjál, nem ez az. Shaders. Eddig se voltak árnyékok a játékban, akkor minek lehessen kapcsolni őket? A playerek alatt van ilyen kis kör alakú árnyék. Ja, annyi, azt én is tudom barni. Ami amúgy szerintem nagyon idegesítő, hogy ott van. Mert így Engem nem zavar. Annak ellenére, hogy kockárnyékunknak kéne lennie. Ahhoz képest egyébként furcsa, hogy olyan úgy néz ki, de kit érdekel? Kit érdekel? Azt akartam mondani, de be kell venni Jani a kemétet. Érdekel! Közben neked volna feltöltöttél a skip, vagy nem?
túrót. Tiltja vallás. Igen. Tiltja vallás. Kérem szépen. Nincs vallás. Bombabló. De szép színed van. Splaff. Meg nem Fenévodok. És a háromdimenziós arcú fejvadász. Arra. Na. közben most, akkor itt van, akkor bemutatkozom a videóban, hogy hol vagyok. Hol vagy Szuper, mondod. én nem tudom, hol vagyok. Itt vagyok És a leraktam a fenevadak barriert, amikor léptem ki. előtt. Vagyok a fenevadak előtt. Parkour, kérem szépen. Nem parkour. Te most ott vagy a fenevadak lobbyjában? Oda megyek, de nem ott vagyok. Matematika. Be a sarkány szájába. Úgy. A minigémeknél itt vagy? Ott jön! Ja, tadadam, Mekkora túf lett ebben, bum. Bele áll a képembe. Szia. Csak hát, hogy ebből nézzük Ja, róla. egyébként a skinekkel kapcsolatban ez nem a végleges skinem, csak meg nem töltötte be a játék, amit feltöltöttem, és neki se. Vagy mégis? Vagy mégis? Nekem se ez a végleges skinem, nekem minden Minecrafton más skinem van, mert az funny. Oh. Tornádot, de már mit csetetek Jé, figyelj már! Tudom ki, mindjárt mondom. Tudom ki, ez melyik karakter, ez a story módban van benne, ez a Redstone Engineer. Vagy hát hasonlít, de egyébként annak az nő. Ez egy nő. Nő, nem csökken. Ezt a Veve 22 első szóviccét hallhattátok. Favicc szóviccét, faszóviccét. Jaj, ez félreérthető volt. Én átrepültem. Na, szóval, can you survive? Tudod élni az éjszakát? De hallod, olyan nagy szivatás lenne, ráesünk a vissza gombra, és akkor oda-vissza dobálna. Mondom, mi van negatív? Mi van? Mindplot, hardcore, mindplot. Barlangjai. Lehetőség barlangja. Igen, lehetőség a halálra. Barni, ugorj már le ide, ez tök jó! Hova? A lehetőség barlangjába, kérem szépen. Ouch. Itt vannak a lobby. És hol jössz? Én még a springok itt a levegőbe. Az Ja, ilyen, én is. Na, hol Hát van? itt én vagyok az őrakéta. Tadám! Leértél? Nem már, megnéztem volna. Te csúnya. Ez a lehetőségek barlangja, vagy egy víz, vagy Atlantis levegős mása. Megint leugrok. Inkább az utóbbi. Vagy hol vagy mondod? Hú, de el van itt ez az Armorsten. Nagyon el van, kérem szépen, tartja ezt a kardot egész nap és néz beágyattan. Ádi, itt Végető vagyok, jövök. színek. Én itt jövök le az őrakétaként. Szuper, és hol pontosan? Én akkor, És már megint! Várjál, akkor várj ott, meg akkor oda fogok leugrani. Várja, merre ugrottam? Erre. És íme, 22 fényfétje. Csak én nem látom a partiköt. Aha. Ó, van C, Barney, van control. Van control. És tényleg van, ja, erre már rájöttem, csak így. Ja, erre már rájöttem. Szuper, ez a lehetőségek barlangja, lehetőség magunkat elunni, mert itt csak középen csak egy bégető De van. cuki az az árnyalmas Sandy, oda néz ki, de szép. Ha akarod majd csinálok neked. Van, maradj talpon! Na, jelenlegi 50%. Játék, leírás, Robert, ki van amelyik játék. gyertek, sleep. Na nézzük. Lobby. Egyedében. Most mi van akkor egyébként? Most megyek előre, csak nyomom a V-t. Vajon mi lesz abból? Fiatalok lenne tyúk. Játék Megyek, legyen. csak nyomom a V-t. Halló! Hé, ez nem a régi spawn. Dehogy is. Kár érte. És de ne!
Most itt tudok ilyen money csinálni magamnak, vagy mi van? Jó. Hát ez Megesik vicces. haver. Haver. Na, ez... Dühös... Mi dühöngő ládák, úristen. Van TP engedély szerinted? Ó, itt egy endportál. Közben tornádóval mi lett? Közben én elmentem az endbe. És Közben ott van, meg tornádó. mennyi End City cucc van itt? Mi a szar? Hol van az endportál? Én nem is akarok menni. Próbálj meg rám TP-zni, ha lehet. Tessék? Próbálj meg rám Melyik TP-zni. vagytok? Igen, itt vagyunk. Nem, Tényleg, azt szeretném megkérdezni, hogy feliratot rakjak-e a videó alá? Mármint a YouTube-ban, hogy írja, amit mi adunk szöveget. Meg majd linket is adok egyébként a játékhoz, és egy-két ilyen kis mondatot ki fogok vágni, és Enderman! Enderman! Hagyjatok! Hagyja békén! Nope. Várjál, megint le akarok menni. I'm died. Nézzé. Pinték módszerrel. Forever. in coming! I'm died. Forever. Angyal, 20 perc képességet kerekedj aktív, mi van? Hallod, most írt valaki nekem Skype-on, ki írta azt? Én voltam rebels. Csak az egy baj van, hogy nekem most nincs időm olvasni a Skype-ot. Így is csak egy monitort használok, tervezek venni még egyet, hogy tudjak nézni akármit videó közben interneten, akár azt is, hogy mit vesz. Igen, tornádó megy a vidi, de nem kellett ötletetnek csöndben maradva, mert mi is szép popázzuk a fejünket. Igen, mi is csak beszélünk, Én és ha ezt szeretnéd, ki is vágjuk. Na, követem a sineket. Wow! Tudál, The Fun Coin. nézzek Skype-nél, mert az előző. Előre is elnézést kérek, de daloga. Mi az? Ezt leszcreenshotolom, ezt komolyan. Ez a régi. Jó nézem ki. Ez a régi izé. Skype. Csak Szuper, kijutottam a sivatagba, de jó nekem, és nem tudok kitni blokkot. Semmi értelme nincs. szépen. Mi a neve? Napi teendők. Na mi a teendőim? Használt a Survivor szerveren, első spawn használata, első láda találat, kit PvP, menjünk kit PvP-re. Nem tudom mi az, de menjünk. Jó. Menjünk itt PvP-zni, én ott már egyet voltam, egyet ott játszottam, míg rátok vártam. A Domainon? Aha, The Minor. Nekem őszintén tetszett, mert vannak a DOP kitek, meg minden. Várjál, rökok egy kis FPS-t a játékra. Mondd Unlimited, kérem szépen! És ez kell Empire Craft? Tessék? Vagy mi? Nem, Azt le kell kell valami? a játékon belül. Nem, a The Minor, De várom már, hogy kijöjjön az Adventure ezen a játékon, mert Hát én azt értem, le nagyon-nagyon is kíváncsi töltöttem meg, vagyok. azt is letöltöttem, de nem Sky tudom. Mob, egy hal, Kell kéne indulnia. egy halacska. Hallod, lejövök és mindenki azonnal rám beszél. Na jó, egyszerűbben visszamegyek a lobbyba. Lob. Na akkor, Survivor, Adventure. Amúgy a Sky Mob az PvE. Szóval, érted? Szóval, nem értem. Az PvE és nem PvP, de mégis a PvP részegen találjuk meg. Ó, de jó, a tavalyi a régebbi sziszkokat megtartja. De jó! Legrátermettebb. Kit érdekel?
Csak a legrátermettebb ember szerezheti meg a kardot. Kit érdekel? Na várjál, én most lepakolok. Le is kell töltenem a kit érdekelt. Most csak úgy bejöttem valahova. Kuka! Gyere a Sky modra. Egyelőre nekem nagyon tetszik. Oké, nem tudom, hogy bementem valahova, és pont oda, ahova... Ó. Terry! Terry, mi van? Mi van negatív? Vadász le az összrobot. Mi van? Mi van? Benny meg Sandra Bullock. Bum. Mi van, Feri? Mi van Bum. Öléseid, alálaid, tudom mint. Mi van, Fanny? Mi van negatív? Mi van vele, hülyés? Yes. Kell várni. És ugyanott van a Rózsika. Herman. Elé ugrottam. Sherman. P. Sherman 42-vel lobby Sydney. Mi van? Halála így. Na, Ez a videó eléggé. Ennek a videónak az lesz a címe, hogy a legretardáltabb videó forever. tityavallás. Adjál már. Oh, hello! Közben te is befuttam. Boszorkányok szigete, és egy zombi van, és az a neve, hogy Mór. Engem megtámadott 80 fok. Itt meg van 90 csompi. De jó fejek vagyok. Ezek a dömányosok, ezek esküszöm olyan jó fejek. Itt legalább itt a... Mi ez a sok? Micsoda? Mi van negatív? Hagyjál beke! De tök jó, mert megtartotta az eddigi dolgokat, mert ugye én itt már játszottam. Itt a creeper, futás. Ott van lett a lábra, mit tudom. Csúnya, már robbadtam föl. Háló, Milo, máló. Én egy picit fölrobbantam. Szerintem. Megesik. Ó, Bitch. most a befutunk. Kimutoljuk. De... Segbe robbant. Már régen voltam olyan szerveren, ahol elvesztek a cuccaink, úgyhogy még vissza kell szoknom rá. És hogy miért mondom ezt? Mert a DM-on ott mindig megmaradnak a cuccaink, mert könnyebben meg lehet halni, mint akármelyik szerveren. Hú, hát itt én jártam már. Tudod, itt akartunk egyszer videót csinálni, de aztán nem jött össze. Itt van Dóri is. Dóri, hallod, egyébként az a poén ebben, hogy figyeltek arra, hogy most már, ha létre van egyébként hogy is hívják alatt, akkor te... Mi van negatív? Hagyol békén, Dóri! Dóri! Nem hagyol békén? Te nem nevetálsz. Amúgy tornádó, te úgy körülbelül milyen időpontban érsz ide hozzánk? Nem tudom. Átétjavallás. Biztos? Ezzel a 3 szóval tök el vagyok. Tiltja a vallás. Ez 4. Úgyhogy... Dóri! Mi van, Dóri? Mitől lettél fekete haver? Mitől fröcsög rólad a... Mit csinálsz, haver? Csak itt puffolsz? Dóri! Lekaszabolva. Aha, lekaszabolva. Igen, ninja sújtással le van kaszabolva. Sunshine Beach, csak köcsög. Ja. Dóri! Vagy mi a te neved? Terézia! Jött nem, te! Tamare! Tamalé! Szerbusz Tamalé! Nem akar felrobbanni a Tamalé. Egyébként tetszik neked Guardians 1.10? Mert én már
Játszottam vele, de te még nagyon nem szerintem. Mi van, Vince? Megadott képen robbantott egy. Mi van, Vince? Albert és Floris. Olyan jó. Floris. Jó, azt hiszem tüsszenteni fog. Ha? Nem, most még nem. De nagyon viszket az orrom. De nem fogom megvakarni, mert nem új viszket, hanem új viszket belülről. Belülről viszket az orrom. Van nálad ötletbe? Nem. Hát a Kinga! Mi van, Kinga? Ne bum bum! Te no bum! Te nem nevetesz! Te no bum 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 bum! Birtoklás imániásos. Várja, ezt a lámpát, ezt lejjebb hajtom. Tudom, hogy nincs facecam, de akkor itt nincs facecam. Van shieldem. Akkor is legalább egy kis fény legyen. Lehúzom a zsalúziát. Nem húzom meg, mindjárt szülők megvennek. Be kell engedni őket be. Zárva van az ajtó. Mert megtehetem, hogy bezárom az ajtót, csak nehogy aztán közben kiafkoljon, úgyhogy egy. Túl világos ez a lámpa. Annyira. Mint az ilyet. Ó, és beleakadok a saját videómba. És Ilyet, folytatom. hogyan kell felhúzni. De nem igaz, miért nem érdező nyilván. Nekivágtam az univerzumnak. És ez lett belőle. Na, Amúgy hogyan kell védekezni pajzsal a kezedbe? Én ezt végig nem tudom. hát húzni kell. Most már nem a karddal lehet védekezni, hanem a... De nem tudok védekezni egyszerre íjjal és karddal. Hát úgy tudod, hogy sehogy. Vannak itt slime ballok, enchantol slime ballok, és akkor bum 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 bum, és jön a minizom. Hú, de nehéz ez a játék. Na, akkor. Igen, vissza. Szerintetek egyébként miért nem szabad mozdulni, amikor teleportál el minket? Mert tudok úgy tervezni, és azt tudod betelefonálni. Ja, mert itt nem warpal kell warpolni, hanem warpolni. Portálterem. Kérem szépen, itt van 3 portál, és külön termet kellett építeni neki. Nagyon szépen kidíszítve. Ezek nem normálisak. Telkek. Bányavilág. És egy olyan, amit messziről nem tudok elolvasni. Egy random hely a világban. Nem is vagyunk az a normális sport. Ja, senki nem normális. Még ez a lámpa se normális. Itt fölöttem. A telkeknek a spawnja, az kérem szépen a háztető teteje. Na akkor... plot. Jó. Most szerintem kezdjünk egy új videót. Mit? Szerintem kezdjünk egy új videót. Tutya vallás. Barni? Ezért nem tudtunk eddig videózni, mert mindig az volt, hogyha egy picit rontottunk, akkor újra kellett kezdeni. Pedig most már van egy viszonylag értékes vágóprogramunk, úgyhogy ezt nem fogjuk leállítani a videót. Ez parancs. Titja vallás, úgyhogy mi nem fogjuk leállítani. Csirke, te meg kusba maradsz, miközben ütlegellek. Oké, csak az a bajom, hogy te itt vagy, én meg ott. Gyorsan, Van, megesik. Na, akkor most én szépen elmegyek a ba.
Csúnyán bárkit rossz vetelmeztük a... Én vagyok Simon. Marci már megint? Nagyon én indítja a gépét. Ja. Gondolom az a pár percre akar utalni. Vagy pá, mint viszlát. Nem, arra nem utal. Hát. Ma megint! Mondd már szétszer megsegít! Biztos. Az adjon valami regenerációt, vagy valami. Hogyan? Jaj, most jut eszembe, így sokkal gyorsabban regenerál a HP-n. Mész a francba. Na ezt olvassátok el. Meg! És érted, oda jön a... Na. Mindig ez volt a legutáltabb sziget. Ahol voltam, olyan... Oda megyek és felrobbant a creeper. Tehát ez ilyen instant die. Ez a surprise. Na, most csinálok egy olyan tesztet. Ide megyek. Van egy vászkoponyám, ami instant van. És minden egyes kilövéssel arrébb tesz minket a dobó. Ennek nem tudom mi értelme volt, hogy ezt elmondjam, de megtettem. Éjjel. Most felművettem egy skeleton swoot, azt nem tudom, hogy mi a lehet. Szuper, megint leástam ide. Egyébként szerintem ez egy első videónak, szerintem ez egy nagyon jó videó ahhoz képest. Ahhoz képest most lesz ki. Igen. Hát szerintem ahhoz képest nem lesz annyira jó. Barni, akkor neked mi a jó? Jó, de hát ugye még csak az első videónk nem. Nem vagy te kicsit telhetetlen, Barni? Itt van Achilleus és meg Herkul. Szóval ilyen görög parti volt egy ideig, amíg le nem léptem kettőkre. Nincs javanya, amúgy is gondoljuk 26. Én erre mindig is kíváncsi voltam. Jaj, ez a bugos felhúzás. Legalább azt az egy skeleton arcon tudtam menni. Még nem nagyon szólalunk meg, szóval... Hát megesik, Barni. Na, ide jutottam. Gyorsan felbefutom. Halacskart. Ide jutottam a halacskarthoz. Tudod szedni? Tétjavallás. Én meghaltam. Hey, de jó neked? Én meg élek és virulok. S vagy nem. Na, szépen. Most mi van? Nos, mit csináljunk akkor? Tudom, már van. Itt nincs build battle, vagy valamilyen akármi? Nem tudom, itt jelenleg bugok vannak, de 200-zal, szóval nem bírok megmozdulni, olyan szintű bugok. It's a bugok. It's a bugok. És így rángat az egész. Nem tudom. A Minecraft az igazából 1.8-ban volt szerintem.